Jelenleg ifjúságsegítőként dolgozom, és az iskolai végzettségem az van egy tanítódiplomám, illetve most csinálom a mesterdiplomám, ami mentálhigiéni és közösség és kapcsolatépítő szakember leszek, illetve érzelmi intelligencia fókuszú személyiségfejlesztő is. Emellett egyébként az elmúlt 1 évben a Roma Versitas Alapítványnál részt vettem egy ilyen 10 alkalmas képzésen a roma nők szexuális és reprodukciós jogai és egészség témában, illetve korábban dolgoztam településfejlesztésen Borsod megyében, akkor országos roma tehetségkutató versenyt csináltunk, országos önkormányzatnál is dolgoztam, úgyhogy ilyen voltam. Ezt akkor ott kezdeném, hogy ugye az életünk 70-80%-át a munkahelyünkön töltjük, úgyhogy nagyon nem mindegy, hogy az az idő, amit ott töltünk, az az értékes idő az életünkben, azt mivel töltjük. És hogyha nyilván van egy olyan iskolai végzettségünk, olyan irányú, amit mi így egyébként is érdekel minket, akkor azért a mindennapi életünk egész más minőségben telik, és egész más lesz a lelki egészségi a mentális egészségi állapotunk is, meg minden. Úgyhogy elsősorban ezért fontos. Illetve hát én emlékszem arra, amikor ugye diákként még gyárakban, sőt volt, amikor főállásban is elmentem gyárba dolgozni, napi 14 órát is, és mindig azon gondolkodtam, hogy hát én ezt nem szeretném az egész életem így teljen el, hogy 5 percenként nézem, hogy mikor telik már el a munkaidő, és nyilván rájöttem arra, hogy ahhoz, hogy több lehetőségem legyen az életben, hogy választani tudjak, hogy mivel fogom tölteni napom, elengedhetetlen az iskolai végzettség. Amit én biztosan tudtam, hogy segítő szakmában szeretnék dolgozni. Mert hogy én halmozottan hátrányos helyzetű és rendkívül nehéz gyerekkorom volt, és hogyha nekem annó a szociális munkások, tanárok nem segítettek volna, meg nem hittek volna bennem, akkor egész biztos, hogy nem lennék most itt. Úgyhogy azért választottam ezt a pályát, mert hogy azt amit így tőlük kaptam, segítséget, azt szeretném így visszaforgatni így az univerzumba, ha úgy tetszik. Illetve megtanultam rajtuk keresztül azt, hogy tényleg mennyit tud jelenteni, hogyha egy-egy ember életében, hogyha jelen vannak ilyen segítő emberek. Úgyhogy ez volt az elsődleges motiváció, és nem különösen az, hogy én most így a roma közösségek segítésével, hanem az, hogy segítő területen. És akkor így, aztán meg így alakult az élet, és ugye most pedig a gyerekek konkrétan, akikkel így foglalkozom, és szerintem így ezen a területen szeretnék maradni. Mármint úgy értem, hogy különösen a gyerekekkel, tínédzserekkel. Empátiára biztos, de egyébként érzelmi intelligenciának a fejlettségére szerintem, illetve ezt most így mondom, de azért még bőven van mit fejlődni nekem is ezeken a területeken is. Illetve, hát ez nem készség, de hogy szerintem a hitelesség az még nagyon fontos ezen a területen, illetve hát tud segíteni az ember így is, úgy is, de hogyha mondjuk van tényleg hitelesen tud beszélni bizonyos témákról, amik éppen a nehézséggel érintik az adott személyt, fiatalt, akkor az még jobb, tehát hatékonyabban tud segíteni, kapcsolódni, bizalmat építeni. Hát én a kritikus gondolkodást röviden úgy definiálnám, hogy bármilyen információ, ami érkezik hozzám, azt nem feltétlenül hiszem el, vagy hát nem, tehát hogy megkérdőjelezem annak a hitelességét. És főleg gyerekeknél ugye, tehát ők a szüleiktől bármit hallanak, azt azért ők az elsődleges referencia személyek, bármit mond, hát azért azt el szoktuk hinni, és ezzel nem is lenne baj, hogyha feltétlen a szülő mindig pozitív értelemben beszélne, akár a személyiségünkről, vagy akár a körülöttünk lévő világról. Hát az önismerethez én azt gondolom, hogy szükséges az,
hogy nem minden információt, amit akár magunkról is mások állítanak, vagy amit akár a szüleink is, vagy akár a nagyobb világban felnőttként, amit a tévében hallunk, vagy ilyesmi, higgyük el, segít abban, hogy talán a valósághoz közelebb kerüljünk, hogyha tényleg felülvizsgálunk, meg utána járunk dolgoknak. Abszolút felértékelődött, tehát, hogy most, amikor ilyen mennyiségű és minőségű információ áll rendelkezésre, rendkívül fontos, hogy még inkább kritikusan gondolkozzunk, mert azért, ha azt nézzük, hogy a nagyszüleink idején, amikor a napi egy újság volt, és akkor mindenki alig várta, hogy ez kijöjjön, és nagyjából mindenkihez ugyanaz az információ jutott el, illetve hát nyilván akkor is volt többféle csatorna, de azért nem volt ennyire nagy lehetőség arra, hogy akár ilyen szintű megosztottság legyen a társadalomban, és én azt gondolom, hogy az iszonyatos mennyiségű információnak és a rengeteg sajnos hiteltelen információnak köszönhető ez. Úgyhogy igen, nagyon-nagyon fontos az, hogy bármiről hallunk, olvasunk, nézünk, mert most már ugye a videókat is, és mindenféle képet és felvételt is lehet hamisítani akár. Ezért igen, tehát nagyon fontos, hogy megnézzük a forrásokat, megnézzük, hogy ki mondja, és hogy az eddigi egyéb más ismereteinkben hogyan illeszthető ez be, meg mit tudunk egyébként mondjuk az adott tématerületről. Én hozzám ugye elsősorban azok a gyerekek jönnek, akiknek ugye valamilyen problémája van. Valamilyen olyan problémája, ami nem egy átlagos, és akkor mi erről beszélgetünk. Tehát annyira, hogy a gyerekek hogyan is működnek, meg hogyan vannak úgy egyébként mostanában bekötve, arra nekem akkora rálátásom nincs, mint mondjuk a pedagógusoknak, akik ott vannak a tanítási órán, sokkal több időt töltenek együtt. Tehát például azt mondjuk, hogy a figyelem megtartásával van-e probléma, azt ott talán jobban lehet érzékelni, mint amikor én beszélek egy 45 percig egy valakivel. Ugyanakkor azt azért el kell mondani, hogy sajnos több gyerektől is hallottam azt, és ez engem rendkívül egyrészt el is keserít, és nekem ez ilyen félelmetes, hogy ugye a karakter AI, meg nem tudom, hogy milyen egyéb más, akár csak a ChatGPT-vel is, hogy megbeszélik a problémáikat, és volt olyan példa is, akitől azt hallottam, szerencsére ez még nem olyan nagyon elterjedt, legalábbis nem beszél róla mindenki nekem, mert hogy éppen akkor abban a 45 percben ez nem fontos, vagy pedig a mi iskolánkban ez még mondjuk nem annyira hódított teret, de ha már egy-egy ilyet is hall az ember, akkor is rossz. Tehát, hogy konkrétan olyat, hogy beszélt telefonon baráttal, vagy barátnővel, most mást ez mindegy is, és már alig várta, hogy a telefonhívást befejezze, és folytassa a karakteréjájal a beszélgetést az ő problémáiról. Hát azt gondolom, hogyha ez több gyereknél is meg fog jelenni, akkor nem tudom, hogy mi lesz a világgal. Meg így, tehát ez nagyon aggasztó szerintem. Hogy ne vonódjak be túlságosan érzelmileg egy ügybe. Mert hogy azért tehát, hogy én mindig segítő szakmában szerettem volna dolgozni, de hogy korábban azért, amikor ilyen tehetségkutató versenyt csináltunk, meg településfejlesztésen dolgoztunk, akkor azért annyira nem kerültem közel az ilyen mélyebb lelki, vagy mélyebb családi traumákhoz, de most, hogy így személyesen egy-egy emberrel is szoktam foglalkozni, meg egy-egy esettel, így gyakran behívja az emlékeimet a saját gyerekkoromból, és ezt nehéz, őszinte leszek, vannak helyzetek, amikor ezt nehéz félretenni, kizárni, és nehéz nem úgy reagálni, hogy akkor nekem mi esett volna akkor jól, mert ezt nem szabad egyébként, mert nyilván azt kell nézni, hogy az adott személy, aki ott ül, milyen személyiségtípus, ő neki mik a szükségletei, nem feltétlen azok, amik akkoriban nekem lettek volna, ez az egyik. Másik meg, hogy azért sem szabad érzelmileg bevonulni, mert tényleg nem tud az ember akkor szakmailag jó döntéseket hozni. Úgyhogy nekem ez a legnehezebb, hogy ha egy ilyen történetet hallok, ami mondjuk tényleg behívja a saját emlékeim, akkor
próbálják meg érzelmileg egy bizonyos távolságot megtartani, mert ugye nyilván ha empatikus az ember, akkor egy picit azért mindig bevonódik, csak hogy ennek legyen egy ilyen egészséges határa. Nekem ez az egyik, amit így biztos, hogy tanulni kell még. Hogy tudsz segíteni, ez mindig egyéntől függ, meg problémától függ. Nyilván van egy ilyen protokoll a rendszerben, hogy mit tudom én, bántották, akkor jelzést kell írni, meg el kell küldeni a rendőrségnek, de ezen túl, meg az, hogy annak a gyereknek mire van szüksége, azt kell megtalálni, és azt kell tudni valahogy neki megadni. Valakinek szeretetre, valakinek pénzre, valakinek most ahhoz én a pénzt azt úgy értem, hogy pont annyira anyagilag akkora válságban vannak, hogy adományra van szükség. Én nem gondolom, hogy erre lenne egy ilyen Szóval ez egyénfüggő. Amikor tinédzser voltam, akkor azért én belekerültem rossz társaságba, azért elég sokan nem hittek bennem most, hogyha így visszaidézem ezt az időszakot, akkor azért volt, hogy a Barbie-ból úgyse semmi, bármint apukám alapból erre nevet, de még utána csatlakoztak hozzá emberek, akik úgy gondolták, hogy úgysem lesz belőlem semmi, és már én is majdnem elhittem, és akkor igen, ott voltak azok a szociális munkások és tanárok, akik meg tudván, hogy ott vannak azok a rossz dolgok, és amikben mondjuk belekeveredtem, mindig erősítették bennem azt az oldalamat, amit azt szerették volna, hogy erősödjön. Reményt adjon, hogyha az ember kitart, mert egyébként az ilyen utak bejárásához ezt nem lehet letagadni, hogy óriási erőre és kitartásra van szükség, mert nagyon-nagyon sok pofon és nehézség éri az embert. De hogy igen, el lehet jutni valahová, akárhová, ahová el akar az ember, csak tényleg, hát talán még arra jó ez, hogy lássa, hogy nincsen egyedül a nehézségeivel, és hogy van hová fordulni, tehát például én is szeretnék egy ilyen személy lenni, hogyha bárkinek bármi ilyen nehézsége, vagy nagyon szeretne valahova küzdeni, és szeretne elérni, és arra van szükség, hogy valaki támogató személyként a háttérben legyen, akkor ott legyek. Meg arra még, hogy merjünk nyíltan beszélni arról, amiben vagyunk, mert hogyha most ezek a videók nem lennének, akkor nem jutna el ezek a sikertörténetek, ha úgy tetszik, vagy ezek a tanulságok ezekhez a személyekhez, akik még most nagyon az elején vannak ennek az útnak. Úgyhogy ezzel én például arra is biztatnám őket is, hogy merjenek beszélni, és merjünk segítséget kérni. Volt egy kollégiumi nevelőtanárom, aki nekem az abszolút nő volt, abszolút nő, nagyon intelligens, nagyon sok hasznos dolgot tanultam tőle, akár azt is, hogy hogyan érdemes gondolkodni az életről, önmagamról, és akkor lehet, hogy ő neki úgy tűnt, hogy nem értettem ebből semmit, vagy hogy néha passzív voltam, amikor ő így mondta a tapasztalatait, de hogy hát pedig azok nélkül, a gondolatok nélkül is, tehát ezt megint oda tudom sorolni azok közé, hogy nem lennék itt. Illetve ott is volt egy olyan élménye vele kapcsolatban, hogy nagyon megbízott bennem, hogy nem. Ott is megint ezt a hit dolgot tudom behozni, hogy azzal, hogy ahogyan beszélt velem, meg ahogyan megosztotta ő is velem akár a saját dolgait, gondolatait a saját életével kapcsolatban, és hogy ebbe így bevont, ezzel nekem nem közvetve azt az üzenetet küldte, hogy ő hisz bennem, hogy ő engem, nem tudom, hogy hisz bennem.